Bejött a sárga bari lekvár, hogy érzed? Jaj, szaglászik. Jaj, szia. Dugd már be neki. De miért érdeklődő fél? Nem beszél. Na? Na? Egy kicsit meg kéne mozdulni érte, na? Mit szólsz? Nem akarsz mocorogni? El vannak hízva egyébként ezek a medvék elég rendesen. Jogosban vagy, hello, szia Mizu. Hogy szupog? Igen, olyan édes. Milyen kis Világi nyelvű. forma. Na, persze, nem kell neked mész, sárga barack lekvár, ez a tuti. Na most még egyet? Simán. Simándi, megérdemli. Azért vettük. Na, mennyi fog mellé menni? Figyelj, meg fog mellé. Faszom volt. Úgy. Na, én megpróbálom egy kicsit. Jaj, bocsánat. Próbálom, hogy így. Oké. Na? Jaj, most szégyellős. Összehúztam a... Jaj, de nem kell ennyi. Jaj, ez nagyon sok. Nem? Mész szintén? Az édesebb. Annyi. Annyi. Na, kis sárga bari. Sárga bari vigyázzál. Milyen adagot vágott le magának. Figyelj. Most nincs rajta miért. Amikázott. Ó, de ügyes. Igen. De fini. Ügyes nagy Na, azt a macskó. maradékot most már szedd le magadnak. Ne légy már ilyen lusta. Istenem. De nem mozgasd neki te. Na? Na, Ez a bőség zavara. ez az. Mit is együnk hirtelen? Most egy kis sárga bari lekvárt. Maradékot vedd le. Na, kamízad már most már gyors. Dugd már bejebb neki. Hát már hova te már? A kezem bent van. Engem itt meg az árvas. Annyi. Hogy Zoli? Állj már fel. Fő ne állj. Majd ide bedugom, Domha, nekem kisebb a kezem. Nem, jaj, bocsáss meg, ne haragudj, nem. Tudom, hogy már nem szeretsz vadászni, mert mozgókölyön már nem játszik. Ne. Na, tök jó. Hol a fedője? Ott lent a földön. Hello! Hello! Maci etető. És én. Hős.